Sziasztok kedves nézőink, ez itt ismételten a Good Meal Hunting csatornája, és ebben a videóban a legendás filmes kajáink másfeledik epizódját láthatjátok, amiben Chimichangát, Deadpool kedvencét fogjuk elkészíteni. Azért esett a választásunk Deadpoolra, mert ő az egész Marvel univerzum leges-leges legcoolabb karaktere. Ezt az ételt teszi állandóan, viszont a filmekben egyáltalán nem mutatják, ami óriási kár. És mivel mi eddig azt se tudtuk, mi az a chimichanga, illetve hogy hogyan készül, gondoltuk, hogy megmutatjuk most nektek is. Ha tetszik a videó, akkor nyilván tudjátok, hogy mi a dolgotok, tartsatok velünk! A chimichanga egy népszerű mexikói étel, hússal töltött, olajban sült mexikói burrito tészta, szalszával, avokádókrémmel és tejföllel leszik. Mi egy csirkés sajtos verziót csináltunk, de készíthettük volna darált marhahússal is. Először burrito tésztát, nagyméretű tortillát fogunk gyártani, 320 g finomliszt, 180 ml langyos víz, 2 csipet só és 3 evőkanál olívaolaj hozzáadásával. Miután alaposan összegyúrtuk, egyforma gombócokat formázunk belőle, lekenjük olajjal és szobahőmérsékleten pihentetjük 30 percet. Ebből a mennyiségből 4 nagyméretű tortilla lapot fogunk tudni sütni, az alapanyagköltsége töredéke a bolti verziónak, kb. 200 forint. Ezek után nekilátunk a chimichanga alap elkészítésének. Hámozott parikonzervet, szárzellert, lilahagymát, fokhagymát, friss csilit és rozmaringot teszünk a blenderbe, és azt csináljuk vele, amit a Limp Bizkit tett a zenével 20 évvel ezelőtt. Fűszerezésnél használhatsz kész Tex-Mex fűszerkeveréket is, de mivel szárítva tartalmaz fokhagymát, hagymát és csilit, én jobban kedvelem a frisset. Sózzuk? Teszünk bele őrölt római köményt és sima köményt, friss borsot és összepörgetjük, aztán nekilátunk a salsa mexicana elkészítésének. A szalszához feldarabolunk 3 paradicsomot, egy lilahagymát, 2 gereszt fokhagymát, félbevágunk egy lájmot, aprítunk egy kis friss koriander és kimagozunk egy fél csilit. Az egészet ezután egy kutterbe tesszük, sózzuk, olívaolajat adunk hozzá, és egy fél lime levét, és apróra daraboljuk, vigyázva, hogy ne legyen túl pépes az egész. Ez a szalsza egyébként rengeteg mindenhez használható még. Tortillához, chili con carnéhez, nachoshoz is simán adhatjuk. Csinálunk még a chimichangához egy szuper szexi avokádókrémet, amit innentől kezdve csak X-Force Guacamole néven szólítunk, sehogy máshogy, ketté vágjuk az avokádókat, aztán azt tesszük velük, amit Deadpool a rossz fiúkkal, vagyis kanállal kikaparjuk a belső részét, turmixgébe tesszük, hagyma, fokhagyma, olívaolaj, só, bors és lime társaságában, aztán megnyomjuk a gombot és pépessé turmixoljuk őket. Goodbye, motherfuckers! Most pedig daráljunk egy kis húst a chimichangába, felkiáltással nekilátunk a csirkemell felszeletelésének. Miután letisztítottuk, szépen félbevágjuk, sózzuk és borsozzuk a szeleteket. Miután egy fedhető edényben elhelyeztük a szeleteket, jól nyakon öntjük az előbb elkészített paradicsomos alappal, egy kis vízzel kimossuk a mixert, amit hozzáadunk az alaphoz, az összes csirkét hozzátesszük, rárakjuk a fedőt és kb. 20 percig pároljuk. Miután a tortilla rendesen kipihente magát, rengeteg mexikói kokaint szórunk az asztalra, és a kerek formára nyújtott tésztát fél centi vékonyra lapítjuk. Ha nem csinálod teljesen kerekre, egyszerűbb lesz betölteni a tésztát. Felteszünk egy palacsinta sütőt melegedni, és amikor elérte a közepesen meleg hőfokot, szárazon, mindkét oldalon sütjük 1-1 percet, a miénk pontosan olyan csúnya lett, mint Deadpool arca a maszk alatt. Miután megsült a tortilla, ne felejtsd el egy konyharuhával letakarni, hogy puha maradjon, így egyszerű lesz betölteni később.
Elkészült végre a csirkemellünk, így kiszedhetjük a szószból, és neki láthatunk a hús feldarabolás. Au. Szóval neki láthatunk a hús feldarabolásának. Nem fogjuk teljesen apróra vágni, azt szeretnénk, ha nagyobb húsos darabok maradnának benne. Közben a megmaradt szószt visszaredukáljuk, egy részét pedig a csirkére visszaöntjük, minthogyha egy hortobágyi húsos palacsinta lenne. Ha rendesen összekevertük, a maradék mártást leves szűrőn átöntjük, hogy egynemű legyen a végeredmény. Most jön a trükk! Finom lisztet és vizet habverő segítségével összekeverünk, így egyfajta természetes tortilla ragasztót készítünk belőle. Chimichanga. Elkezdjük egy jó nagy adag csirkével megtölteni a tésztát, szórunk rá egy nagy adag cheddar sajtot, majd szépen körbekenjük a ragasztóval. És aztán aranyosan betakargatjuk, mintha a kedvenc kismackunk lenne, és most itt megjegyezném, hogy kismackót sütögetni abszolút nem frankó dolog. Ez csupán egy hasonlat volt, ezért nehogy kipróbáljátok otthon. Ha betöltötted a tésztát és megszilárdult a ragasztó, akkor 180 fokos olajban 2 percig sütjük. Vigyázz, ha beleteszed a tésztát az olajba, ne felejts egy gyáva módon hátraugrani, ahogyan én is tettem. Itt jegyezném meg, hogy ez a recept nem ilyen vegán mindenmentes, teljes kiörlésű, sütőben sült, diétás, cukormentes, nullkalóriás, habos-babos közhelyhalmaz. Nem, így nem mertem volna Deadpool kedvencét bemutatni. A tálalás pedig rémegyszerű, egy kicsi a szószból, rádobod a chimichangát, aztán egy kanál tejfölt, a szalszát és az X-Force guacamolét. Ha tetszett a videó, iratkozz fel a csatornánkra. Ha pedig aggódnál, akkor elmondom, hogy ennek az ételnek a fogyasztása komoly függőséget ugyan okozhat, de ezzel szemben viszont legalább semmilyen káros mellékhatása nincsen! Chimichanga!